Várjál. Na szóljam komolyan. Na, megy. Ez itt a... Mi ez? Nem veszem be. Ez itt a... Kézenállás, baszod! Fejreállás, na. Nem tört ki a lábam. Az orvos. Álmodba. Befingottam, hívják az orvos. Jó, mit csináljak vele? Eltört a lábam. Ez kutyám se érdekli. Kinyalhatja a seggel meg. Szia. Na, csinálj már Hát valamit. ez mi? Eltört a lábam. Bazd meg! A másik is eltört. Dukul magadat is. Te ugyanaz. Eltört. Mondd meg, eltört. Nau! Eltört, segítség.